történetet írta Protiva 19. A leírásban megtalálhatjátok a történet linkjét. Helyezd magad kényelembe, de ne számíts nyugalomra. Találtunk egy öngyilkosság térképet, és a barátaim megjelölték rajta a lakhelyemet. Nem álltam készen a halálra. Nem igazán vonzódom a horrorhoz. Soha nem is vonzódtam, de hogy barátokat szerezz, előbb be kell olvadnod, nevetsz a vicceiken, játszod a játékaikat, figyelmen kívül hagyod a vörös zászlókat, egészen addig, amíg rá nem jössz, melyik az igazi barát. Visszatekintve nem hoztam a legjobb döntést. Lehet, hogy gyűlölni fogsz érte, de azt tettem, amit tudtam. Az egész akkor kezdődött, amikor a barátaim rákényszerítettek egy játékra. Volt egy sejtésem, hogy csak azért hívtak, mert szerettek nevetni azon, ahogy horrorjátékok közben sírok. De elsiklottam felette. Egy hétvégén nálam voltunk a lakásomban, elvileg egyedül kellett volna otthon lennem, épp megpróbáltak egy horrorjátékot ingyen letölteni, de a link egy másik oldalra irányított át minket. Egy térkép volt, tele szétszórt jelölőkkel. Mindegyik egy valódi öngyilkosság helyét mutatta. Ha rákattintottál egy pontra, megjelent egy fotó. A holttest a helyszínen. Ez egyáltalán legális volt. A barátaim lenyűgözöttnek tűntek. Én zavarónak találtam, de csendben maradtam. Nem akartam hangulatgyilkos lenni. Középiskolában ez gyakorlatilag társadalmi öngyilkosság. Az oldal tetején apró szürke betűkkel ez állt. Használat előtt kérjük, olvassa el a szabályokat. De senkit sem érdekelt. Úgy tűnt, saját pontokat is hozzá lehetett adni. Elkezdtek véletlenszerű címeket megjelölni sárga pontokkal. 5-6 címet. Csak kíváncsiságból. A már meglévők pirosak voltak. Nekem ez nem tetszett, a pirosak rossz érzést keltettek. Aztán az egyik barát vigyorogva szólt: "Hé, Alex, nézd csak!" Rázúmolt az utcámra, az épületemre, és megjelölte a lakásomat. Nevettem velük, pedig közben görcsbe rándult a gyomrom. A végén elmentek, egyedül hagytak. A játék még mindig nyitva volt a böngészőmben, pedig megígérték, hogy ott alszanak. Aznap este visszatértem az oldalra, törölni akartam a jelöléseket, főleg az enyémet, de nem tudtam. Ekkor olvastam el a szabályokat. Pontokat hozzáadhatsz és mozgathatsz. Törölni nem lehet őket. Nem volt választásom. Másnap a szüleim hazaértek. A húgom is, aki titokban meglátogatta a barátját, ami üres volt a ház. Minden újra normálisnak tűnt, mintha semmi sem történt volna. Aznap este a tévét néztem apámmal, amikor rendkívüli hírek következtek. Egy család teljes öngyilkossága. A ház a képernyőn ismerősnek tűnt. Aztán megjelent a cím, emlékeztem, hol láttam. Halkan felálltam, szó nélkül bementem a szobámba. Megnyitottam az oldalt, csak néhány sárga pont maradt. És megtaláltam, amit kerestem. Reszketett a kezem, amikor rákattintottam. Ugyanaz a cím, ugyanaz a ház. És a képek. Megnéztem a többi pirossá vált pontot. Még több öngyilkosságfotó, aztán közvetlenül előttem egy újabb sárga pont vörösre váltott. Már csak egy maradt. Az enyém. Lefagytam. Majd rákattintottam. A kép lassan töltődött be. Én voltam rajta. Az íróasztalomnál ültem, az ablak felé fordultam. A függöny megmozdult. Finoman, mint egy lélegzet. Összeszorult a mellkasom. Lassan felálltam, mintha valami láthatatlan húzta volna mögöttem a levegőt. Elhúztam a függönyt, és ott állt, közvetlenül az üveg túloldalán, a 14. emeleten. Nyugodtan mosolygott. Sajnálom, hogy benéztem, de tudnál segíteni? Kérlek, engedj be. Csak néztem rá. Hogy másztál fel a 14. emeletre? Az arca megrándult, rávetette magát az ablakra. Bevágta magát, de bezártam, és kulcsra zártam az ablakot.
A mosolya eltorzult. Természetellenesen szélesre nyúlt. Elkezdte ütni az üveget. Üvöltött. Meg kell halnod. Meg kell halnod. Te jelölted be a helyet. Meg kell halnod. Hátráltam, aztán eszembe jutott. Nem lehet törölni a pontokat, de el lehet mozdítani őket. Azonnal a számítógéphez rohantam, rákattintottam a sárga pontra a lakásomnál, és elhúztam. Bárhová, csak máshová. A dörömbölés abba maradt. Hátrafordultam. Mosolygott. Nyugodtan. Aztán lemászott az épületen. Eltűnt. Ott ültem. Kapkodva lélegeztem. Remegtem. A szívem vadul vert. Majdnem elsírtam magam. Visszanéztem a monitorra, hogy hová mozgattam a pontot. Egy ismeretlen cím fölött lebegett. Egy árvaház. Csak néztem. Aztán tovább mozgattam annak a barátomnak a házára, aki engem jelölt meg. Néhány nappal később újabb esetet mutattak a hírekben. Újabb öngyilkosság. Megint egy egész család. Nem akartam, hogy ez bárkivel is megtörténjen. Nem akartam, hogy más meghalljon. Elkezdtem kutatni. Próbáltam többet megtudni az oldalról, a legtöbb hülyeség volt, de egy mondat megmaradt bennem. Ha egy konkrét cím meg van jelölve, minden ott élő meghal. Az esetet öngyilkosságnak minősítik. Ez nem játék, ez gyilkosság, paranormális gyilkosság. Nem tudok megbocsátani magamnak, akkor sem, ha azért tettem, hogy éljek, hogy megmentsem a családomat. És még mindig visszajárok az oldalra, csak hogy megbizonyosodjak. Senki nem mozgatja vissza rám a pontot. A következő történetet írta Lastfold 2578. A leírásban megtalálhatjátok a történet linkjét és a szerző YouTube csatornáját. A horrorjáték, amit letöltöttem, valahogy tudja, hol lakok. Nem is tudom, mit keresek azzal, hogy ezt leírom. Tanácsot? Segítséget? Valamit, ami meggyőz arról, hogy amit átélek, nem valós? Vagy talán csak azt szeretnénk, ha valaki végre azt mondaná, nem őrültél meg? Minden körülbelül 5 éjszakával ezelőtt kezdődött. Késő volt, nem tudtam aludni, így elkezdtem görgetni egy régi Discord szervert, amit évek óta nem néztem. Olyan hely volt, ahol régen indie horror játékokat és elveszett médiatartalmakat osztottak meg. A legtöbb szemét volt, vagy csak poén, de volt egy link, ami kiemelkedett. Egy zip file, final.exe, semmi más. Se leírás, se magyarázat, csak egyetlen üzenet. Ne oszd meg. Tudtam, hogy törölnöm kellett volna. Már ez az egy mondat is elég vörös zászló volt, de kíváncsi voltam. Mindig letöltök fura horror cuccokat, ez az én műfajom. Amikor elindítottam a fájlt, nem volt menü, nem volt logó, csak statikus zaj. Aztán fekete képernyő, rajta egyetlen sorszöveg. Te kattintottál rá. Ezután bedobott a játékba, vagy amibe épp. Belső nézet, szemcsés PS1 stílusú grafika, egy halványan megvilágított folyosó ajtókkal mindkét oldalon. A környezet pár lépésenként glitchelt és ismétlődött, mint a régi VHS labirintus játékokban. Először egész hangulatos volt, nyugtalanító igen, de semmi olyasmi, amit ne láttam volna már. Egészen a 4. ismétlésig. Akkor a folyosó megváltozott. Ismerősnek tűnt. Megálltam, csak néztem. Összeszorult a mellkasom, elkezdtem izzadni. Nem tudtam megmondani miért, egyszerűen csak rossz érzésem volt. Aztán rájöttem. A játékbeli folyosó nem csak ismerős volt. Pontosan az én lakásom volt. Ugyanaz az elrendezés, ugyanaz a bútorzat, ugyanaz az idióta karcolás a falon, amit már hetek óta halogatok, hogy lefestek. Még az a pulcsim is ott volt a földön, amit direkt otthagytam. A játékban is. Azt hittem, talán valahogy használja a webkamerámat vagy a lakásom adatait. Rohantam ellenőrizni, de a kamerám fénye nem világított. Biztos, ami biztos, kihúztam. Semmi nem változott. A játék ment tovább. Megpróbáltam kilépni. Escape, Alt F4. Feladatkezelő. Semmi sem működött. Ekkor egy tükör jelent meg a folyosó végén. A tükörképem ott volt benne. Félig.
Az arcomra hasonlított, de nem egyszerre pislogott velem. Aztán mosolygott, amikor én nem. Majd újabb szöveg jelent meg. Ne hazudj nekik. A játék lefagyott. A képernyő elsötétült. Erőszakkal kellett leállítanom a gépet. Annyira remegett a kezem, hogy alig tudtam lenyomni a bekapcsoló gombot. Reggel, amikor újra elindítottam, a teljes asztal eltűnt. Csak a játék volt ott, és még mindig futott. Aznap este a lámpák elkezdtek villogni a lakásomban. 3 lassú pislogás, 1 gyors. Pontosan úgy, mint a játékban. Aztán a monitor magától bekapcsolt. Újabb szöveg. Bejöhetek? Nem válaszoltam. Még levegőt sem vettem. Pár másodperc múlva új sor jelent meg. Már bejöttem. Azóta egy barátomnál alszom. Túl félek ahhoz, hogy hazamenjek. De a legfurcsább rész? Utánam jött. A játék most a laptopomon is elindul. Egy teljesen másik gépen, amit soha nem használtam erre. Egyszerűen csak ott volt. Nem kellett telepíteni. Nem voltak fájlok. Csak elindult. És most a telefonom minden éjjel, pontban 3:17-kor rezeg. Nincs szám, nincs név, csak egy üres üzenet. Ha megnyitom, statikus zaj hallatszik. És néha suttogás. Gyors és mély, mintha valaki mögöttem beszélne. Folyton figyelve érzem magam. Nem a paranoiás ideges módon, hanem tényleg, mintha valami látna, tanulmányozna. Tegnap este a játék megmutatta a hálószobámat. Részletesen. Pedig napok óta nem jártam otthon, és ott voltam benne. Aludtam. Felülnézetből. A plafonban nincs kamera. Kezdek kifogyni a magyarázatokból. Mindent töröltem. Formáztam a meghajtókat. Újra telepítettem a rendszert. Semmi nem segít. A játék mindig visszatér. Nem tudom, hogy ez valami vírus, kártevő, átkozott fájl, vagy valami sokkal rosszabb. De akármi is ez, nem akarja, hogy játsszak. Azt akarja, hogy veszítsek. Melyik történet tetszett jobban? Írd meg kommentben. Ha tetszett a videó, dobj egy lájkot és iratkozz fel a csatornámra még több ilyen tartalomért.